Református Egyházközségben. Külön nagy szeretettel köszöntjük azokat, akik első alkalommal vannak itt nálunk. Reméljük, hogy még találkozunk. Szeretnék egy imával kezdeni. Köszöntelek a folyók zúgásával, a felhő arcú hegyekkel, a hegyforma fellegekkel, a gong alakú csillagokkal. Köszöntelek a szivárvánnyal, az éj minden tüzével, és végül az ámulatos napragyogással. Mind a tiéd. Valamennyiben itt vagy, akkor is, ha szenderegsz, és úgy is, ha leszállsz hozzánk váratlanul, és a teremtmények seregének megvilágítod újra, meg újra kerek pajzsaidat. Eleven mezőn és rideg mérföldköveken heverőket, egyszerűségük örök titkában, nyíltságuk rejtelmében, miket állandó itt létük miatt oly könnyen, szüntelenül feledünk. Miért gondolsz különc rokontalannak, jelet látsz gyűlni a homlokomra? Te vagy magad, ki a jelet vonja. S vigyázz, hogy fénybe vagy árnyba játszik, mert fénye árnya, de rád sugárzik. Ítélsz rólam, mint bölcsről, badarról, rajtam látsz törvényt saját magadról. Okosnak nézel, hát bízd magad rám, bolondnak nézel, csörög a sapkám, ha lónak gondolsz, hátamra ülhetsz, ha oroszlánnak nem menekülhetsz. Szemem tavában magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Önkarikatúra. Hárman vagyunk, ha egy magam vagyok. A háromságomat ki érti meg? Egyikünk bölcs, mint a kő, és épp oly rideg, hideg. Másikunk nyáspolgár, és langyos meleg, akár a szörp a nyári napon. Harmadikunk dilinós kicsit, és költő is, és gyerek nagyon. Arcpoetika. Örök léted dalodnak emlékezet nem adhat. Ne folyton változótól reméld a dicsőséget. Bár csillog, néki sincsen. Hát honnan adna néked?
Dalod az örök létből tán egy üszköt lobogtat, s aki feléje fordul, egy percig benne éghet. Az okosak ajánlják, legyen egyéniséged. Jó, de ha többre vágyol, legyél egyén fölötti. Vesd le nagy költőséged, ormótlan sárcipődet. Szolgálj a géniusznak. Add néki emberséged, mely pont és végtelenség. Akkora, mint a többi. Fogd el a lélek árján fénylő forró igéket. Táplálnak, melengetnek valahány világévet. S a te múlódalodba csak vendégségbe járnak. A sorsuk örök élet, mint sorsod örök élet. Társukként megölelnek, és megint messze szállnak. Egy kisfiú, akiből nagy költő lesz. Újra sorsdöntő találkozásra vittem a verseimet, mint majdnem 3 évvel ezelőtt Kassághoz. De már nem azzal az izgalommal. Téli vasárnap volt, ragyogó napsütés, de már hetek óta elég sötét kedély állapotban voltam, hiszen ezért is szántam rá magamat, hogy felhívom Kosztolányit. Körülbelül éppen annyi gépelt verset hoztam magammal, amennyit annak idején a Korona kávéházba, de Kosztolányi nem kezdett hozzá azonnal, mint Kasság, hanem csak átvette és eltette a verseket. Jöjjek el jövő vasárnap. Néhány munkát is elhoztam. Nem a bennük lévő verseimet akartam megmutatni, csak azt, hogy már nyomtatásban is megjelentem. Belelapozott. Aztán valami fitymálót és gúnyosat mondott az izmusokról, már nem tudom mit. Kicsit sértődötten, kicsit megszégyenültem, el akartam tenni a munkákat. De rátette a kezét. Hagyd még itt, ha lehet, mondta, mert akkor már tegezett. Ádám fiamat érdekelné. Be is mutatom neked. Egy játszópajtása van nála. Átmentünk a gyerekszobába. Kosztolányi kamaszmás a hűvös udvariassággal üdvözölt. A másik fiú nevét a bemutatózáskor egyszerűen Vörösnek hallottam, és így, amikor egy év múlva nyugatban a mutatós Vörös névvel találkoztam, nem azonosítottam Ádám játszópajtásával. Még kevésbé ismertem rá néhány év múlva személyesen, és ez már érthetőbb, miután ott a gyerekszobában jóval kisebb volt nálam, és méghozzá illedelmesen meghajolt, és így csak a feje búbját láthattam. Mindössze 3 évvel volt nálam fiatalabb, de ez a nagy különbség abban a korban. Én pedig még fiatalabbnak véltem őt. Mondtam is neki, amikor sokára találkoztunk. Én csak a választékodra emlékszem, de az akkor láthatóbb volt, mint most. Én meg csak a nadrágod vasalására, vágott vissza Sanyi, mert az akkor is épp olyan látható volt, mint most. Pedig mire Kosztolányék gyerekszobájában találkoztunk, már felfigyelhettem volna verseire a Pesti Hírlap vasárnapi mellékletében, többek között arra a 15 éves korában a gyárfüstről írt hímfistrófájára, melyet ma is megtalál az olvasó összegyűjtött verseiben, amint hogy már igazi Vörös vers volt. És őt vajon ki sajnálja, ki suttogja, ó szegény? Anyja, gépgyár nagykazánja, apja, koksz és barna szén. De így, ismeretlenül nem igen tudtam komolyan venni, amit Kosztolányi mondott róla. Bemutatok neked egy kisfiút, akiből nagy költő lesz. Fű, fa, füst. Özönvíztáj ez, tág és szédítő, a kőkorszaknál ősibb az idő, emlékezés sem kísér az úton, ekép mesélték, csak innen tudom, mikor pelenkám volt még és dadám, s a holt kezemnél ült az almafán, az és a papa-mama után az első, amit kimondott a szám, fű, fa, füst. Úgy tűnik, mintha látnám, hallanám, fölöttem süt víg napocska anyám, a dajkával kiskocsiban tolat engem, reménydús fiatal urat, s oly fontos, mint nagy dörgetek beszéd, mitől országok esnek szerte szét, és véres lesz a puszta és a rét, hogy kimondom egy szent varázsigét, fű, fa, fitt! Fogatlan szájjal tátogattam, és érzés nélkül jött sírás, nevetés,
A sorsom nem volt könnyű vagy nehéz, múltat jövőt még nem festett az ész, idő nem volt, csak az örök jelen, mely mint a pont kiterjedéstelen, s mert kezdettelen, így hát végtelen. Mi áll vagy mozdul, minden névtelen, fű, fa, füst. A tarka egység részekké szakadt, rám zúdult a különbség áradat. Képzelj faágakat, mindegyiken sok 2-3 magú tokterem, így lett lassacskán mindennek neve, párjával, tej, víz, fehér, fekete, orr, fül, huszár, baka, fésű, kefe, s 3-asban, elefánt, zsiráf, teve, fű, fa, füst. Óriások közt telt az életem, a vállukig sem ért föl a kezem, és egy nap, tisztán emlékszem rá, nem fértem állva az asztal alá. Lejjebb ereszkedett a mennyezet, és kezem lábam megszélesedett. Ahogy én nőttem, úgy kisebbedett, de napjaimnak kedvesebb lett. Fű, fa, füst. Sorsom 24 esztendőt lerótt, még végigélnék néhány milliót, hasztalan vággyal nézem a jövőt, gyerek áll így más cukra előtt. De a kevés is jobb, mint semmi se, az élet szép, csak bánni kell vele, s ha félre billen kedvem kereke, helyre zökkenti a varázsige. Fű, fa, füst. Szép a való, szebb, mint minden mese, kár, hogy mindünknek hűtlen kedvese. Azért van mind a tétlenség s a tett, hogy tompultabban várd a végzeted. Kinn ülök most a hideg téli napon, mint aranyakörében harpagon, s ha mennem kell majd, tenger vagyonon búcsúzóul még összeszámolom. Fű, fa, füst. Őszinteség. Én nem bírok őszinte lenni. Talán, mert nem is akarok. Csak kergetőzöm a szavakkal, mint felhőkkel az angyalok. Vagy mint gyermek a csikóval, öröm és félelem között, nevet, zihál, és azt se tudja, hogy üldöző vagy üldözött. Nagyfejűek. Csak játszani tudnak, fontosdit, lényegesdit. Alig koptak ki az álmodásból, és álommá aszott a valóság ápolt kezeik között. Az élet, mint olcsó játékszer, berreg búg a kezükben, elrontják, mielőtt kezdhettek volna valamit vele. Álisten alkotnak maguknak, hogy legyen kihez könyörögni, és önérzettel hajtják meg előtte áltökéjük cifra lobogóját. Lassanként istenekké nőnek ők maguk is maguk előtt, és elfelejtik, hogyan kell embernek lenni kicsinynek. I. és Gyula, Vörös Sándor Hideg van című kötetének dedikált példányára. Hadd gratuláljak, szép volt, épp esett, átázva nedvesen, cupogó cipőben értem haza, s a nyálkás rossz időben az vigasztal csak, hogy lefekhetek. S már vetkeztem is, ágyam szélén ülve, mikor megpillantottam könyvedet az asztalon, a sok limlom felett. Fölvettem, és rögtön belemerülve, félig cipőmben, s félig már mezitláb, végigolvastam. És lelkem mindinkább feledni tudta, mi testben is él. A nap ronda volt, ám derült az éj. No, nem lesz szonett ebből sem, ne félj. Szeretettel, I. és Gyula, 1935. I. és Gyulának. Hazánkban szobrod lesz majd, Gulyó. Táncmozdulattal és dicső pofával állsz majd stacolva, büszkén szembenézel az eljövendő hitványabb korokkal. És a szemközt álló kis hatszögletű kőházzal, mely mint Helgoland magányos, és a szép mézsejthez is hasonlatos. Márvány kezed az urak föliratra mutat fenkölten és határozottan, holott az urakat sosem szeretted. Lesz ünnepé is a szobrod előtt, hogy ne unatkozz, kedves Julius. Lesz zászló, kordon, rendőr, tarkaság, kalaplevétel, oda kényszerített diáksereg és díszkatonaság, zene, szavalat. Majd beszédbe kezd egy méltóságos, sőt ám félkegyelmes, ki elhízottan vérzik a honért, buzgón fáradva a szép ősi erkölcs karbantartásán, amit gyülevész kiéhezett rony népség fenyeget. A nagy tokájú és nagyszívű szónok rád emlékezni nagy méltóztatik, megemlegeti ott a háladás vákjáját és a nem múló dicsőség pálmáját,
meg a küzdés mezejét, s intő például téged emleget. Így lesz, ó Julesz. És addigra nekem béke lebeg már fogporaimon, s fönn üldögélek egy szép krepedekín felhőn, és a többi pályos angyalokkal, és onnan nézem majd az ünnepét, elismerően, bölcsen bólogatva. Az országhoz. Amelyik nemzet fölényben akar lenni más nemzetek fölött, hóhérrá vagy bohóccá válik. Nemzetük életét elmocsarasítják, kik nemzetük valódi vagy vélt erényeit hangoztatják, és a kíméletlen bírálatot tűrni nem akarják. A legnagyobb csapás, ami egy népet érhet, ha egyoldalú irányítással az ítélő képességét tönkreteszik. Az ilyen nép elzüllik, és mennél vásáribb kalandor nyúl érte, annál könnyebben odadobja magát. Nincs az a kívülről jövő veszedelem, végigdúlás, évezredes elnyomás, mely ezzel fölérne. 20. századi freskó. Felhők a kukvár 3000 éve telik díszekkel és lomokkal, nagy ládákkal, felírásuk én, enyém, nekem, engem, s falát mindenfelé kinyomta az én kincsem, az én lázam, az én üdvöm. Végre felbillent, s az alatta felgyűlt ganajba zuhant. Lakói a lenti mocsokban hemzsegnek, nem értik, mi történt velük, nem látnak az éjszakában, jajgatva vergődnek a szeméten, vagy futkosva, egymásra tiporva cipelik törött, recsegő holmiukat, vagy építeni akarnak a törmeléket dúlva. De van, aki lát közöttük, és szurokba hempereg, és meggyújtja magát, hogy azok is lássanak. Kétségbe esett világosság, eleven fákja. Páran rámutatnak, ni, a bolond szurokba mártotta magát, és elhamvad, ahelyett, hogy menteni segítene. Mások kiáltják, az ő fényénél látunk, és még gyorsabban húzzák, vonják a törött lomokat. Mit látnának, mit mutatna nekik az eleven fákja? A törmeléket, a trágyát, és fölötte a fekete semmit, honnan már hiányzik a felhőkakukvár, és eltűntek az angyalok, a biztonság, a szabadság, az igazság angyala, meg a többi, még a háború angyala is, mert amit ezek háborúnak néznek, egymásba botlók szüntelen marakodása a sötétben. Hol már az idő, mikor hadat indított a szabad elhatározás? És még a gyűlölet angyala is, mert mindenki annak bokájába mar, akiébe bír, de hol az igazi gyűlölet már? Az égen egy maradt, a tétlen közönyös lélek, az undor angyala, mert már csak az utálat, amelynek lelke van. Ha látnának az eleven fákja fénynél, őt látnák, az undor angyalát, amint lábával harangoz a kutyáknak, vagy fütyülve a romokra vizel, és nem hinnék, hogy angyal, hogy az alakot váltott szeretet, mely inkább mosolyog, mint haragszik. És ha közelről látnák, nem hinnék, hogy az undor angyala, mert oly szép, mint a nő, kit álmunk legmélye hord, a gyilkos megrészegül tőle, vágytól zokogva öklére borul fogadkozik, és a tiszta is megdöbbent előtte, mi a szépség, hogy ísodra van. És az üvöltve lobogó fákja, se végső édesség ugyanegy. Ha kérdik őt, felel, ne fontoskodj. Ajkát vigyesztve szól, ne fontoskodj. Harmadszor is azt mondja, ne fontoskodj, és elhallgat. Az eleven fákja körbe szalad és ordít. Hallottátok-e, ne fontoskodjatok. E két szó a nektek rövidített ige, e két szó a nagy könyv, e két szó, mely a világ rángását feloldaná. Ne fontoskodjatok, ne akarjatok zászlót lengetni, építő, romboló, mentő mozdulatokkal hadonászni. Hagyjátok a jelszókat, fontoskodó elveket, rángató eszméket. Halljátok, semmi előnyt ne kívánjatok, előny értékében ne higgyetek, s lemálik rólatok a 100 féle téboly, mely mind előnyt kínál. És olyanok lesznek, mint a szívverés, nyugalma működés, és működése nyugalom. Így kiált az eleven fákja, végre összeroskad, száján dől a pernye, a korom, még csontja is fekete. Az undor angyala egykedvűen játszik a rom felett. Vár.
Jóslás a trágyaözönről. Minden megnyilvánulásod, mely szépen, üdén, szabadon kibontakozik, ajándékod. Minden megnyilvánulásod, mely mohóságodtól bűzlik, ürüléked. Bármelyikünkből sokkal több salak fakad, mint adomány, és ez ellen nincs más segítség, mint hogy salakunkat eltakarítjuk. Ehelyett az európai ember kezdettől fogva és mindinkább ürülékéből rendszert, törvényt, erkölcsöt épít, amit fegyverrel, pénzzel, hatósági pecséttel, rangos testülettel őriz, és mindenkitől megköveteli, hogy a bélsárpalotákhoz és ünnepélyes ganajszobrokhoz igazodjék. Ezek folyton repedeznek, omlanak, általános bűzt és viszketegséget terjesztve, és egyre több, frissebb, puhább ganajjal kell toldani-foldani őket. Lassanként az emberiség egész ürülék metropoliszt emelt maga fölé, mely most a 20. században ráomlott a gazdáira. Ahogy valamikor az eget ostromló óriássá nőtt emberiségre tűz és vízözön zúdult, most a ganaimádóvá törpült emberiséget utolérte a trágyaözön. Évszázadokig nem lesz egyéb, mint folytogató bűz, mocsokban evickélés, háborúzás, durrogó, rotyogó, trágyaszagú fegyverekkel a régi fényes fegyverek helyett, míg a ganajkor emberek ki nem pusztul. Aki az egész földgolyóból pöcegödröst csinált, most belefullad. Mit lehet tenni a trágyaözön ellen? Orrunkat befogni, semmi egyebet. Mert aki valamely ganajtornyot le akarja bontani, csak egyik helyről a másikra hordja, és közben maga is szaporítja a rondaságot. A trágyaözön magától fog lefolyni, lassan, míg a trágyakorszak embere az utolsóig bele nem fullad. Aki bármilyen iránynak, rendszernek, emberi kigondolásnak szívvel, lélekkel behódolt, azt elborította a trágyaözön. Aki a tiszta érzést, szabadlátást, örök mértéket őrzi, bárkában lebeg a trágyaözön felett. És ahogy a vízözön után megjelent az égen a szivárvány, jeléül, hogy vízözön nem lesz többé, majd megjelenik az égen a tiszta fehérnemű, jeléül, hogy trágyaözön nem lesz többé. Nem párnám, csak fapadon, zötyögtem a vonaton, kihajoltam ablakon, szél elvitte kalpakon. Kihajoltam ablakon, szél elvitte kalpakon, most a kalap merre jár, tán elnyerte a mocsár, kívül belül csupa sár, Nátországban béka vár. Kívül belül csupa sár, béka vár. Vagy a réten szabadon, bukfencezik szilajon, pörög, mint a szélmalom, gyors, ügyes, mint a majom, pörög, mint a szélmalom. Forgó szélbe bönnörült, és az égbe fölröpült, teri hold fejére ült, és nézik az égig őt. Teri hold fejére ült, ám bár az is meglep, rá leltél te és viszed, de fejedre nem teszed. Olyan ócska viselet, de fejedre nem teszed. Olyan ócska viselet.
fejedre nem teszed. Olyan ócska viselet, de fejedre nem teszed. Olyan ócska viselet. Lator László, ragyogjon 70 csillaga, mert benne a forgó homály megfényesül, formát talál, mert legsötétebb éjjele is bolygó lelkekkel tele, mert benne egy égbolt dele mozdulatlan jegyeivel, mert benne 100 felé hasad, s megáll a kerek pillanat, mert benne az anyag tömör teljességében tündököl, mert benne az anyagtalan mennydörgő villámló folyam, mert annyi formát megalkot, kedvére váltott alakot, mert benne a csend és a szó egyforma tűzzel lángoló, mert ha kimondja szavait, minden hozzá kezesedik, mert szolga s király egymaga, ragyogjon 70 csillaga. Le Pleureuse. Irán 14 esztendős koromban táján, 1809. év tavasz-hava 3-án. A rózsafán 2 rózsa, virít a nyíló rózsa, sír a bimbó rózsa. Szól a rigó, te rózsa, enyém vagy nyíló rózsa, sírj, bimbó rózsa. Kacag a nyíló rózsa, sír a bimbó rózsa. Pompáz a nyíló rózsa, sírj, bimbó rózsa. Lankad a nyíló rózsa, szól a rigó. Te rózsa, nyíj ki, bimbó rózsa, enyém vagy, bimbó rózsa, sír a bimbó rózsa. Kinyílt a bimbó rózsa, sírj, bimbó rózsa, sír a bimbó rózsa, sírj, bimbó rózsa. Egy kortárs pszichéről. Lónyai Erzsébet, Akácz Márton, Magyar Asszonyok Arcképcsarnoka. Budapest, 1871. A Lórenczy Zsuzsannák és Bethlen Katák után íme az ellenpélda. Zedlicné Lónyai Eliza. Őt nem használta szikára a buzgó önmegtartóztatás, a sok imádságos térdeplés, talán nem is hitt Istenben. Erkölcse, mint a madaraké. Mégis, akik láthatták őt, évről évre folyton kevesebbednek az ilyenek, mosolyogva bár, de tisztelettel emlékeznek rá, s megemlegetik leggyakoribb mondását, ahányszor festlettségét szemére vetik, többnyire azt felelte: fogadj el olyannak, amilyen vagyok, mert ha bármi mást vársz tőlem, folyton csalódnod kell bennem. S hallottam olyan hölgytől, ki sok időt töltött együtt vele, egész életében piszokban hentergett, különös módon mégsem tudott bepiszkolódni. Fény lett, mint a csillag.
Élete, mint egy kalandos regény. 3 éves korában elrabolták lónyáról, szüleinek várkastélyából. Hol cigányoknál, hol apácazárdában nevelkedett. Amint nagyobb lőn, a Bodrogmenti hegy alján testvéreivel és rokonaival oly fajtalan életmódot folytatott, melyről talán nem is ő tehetett, csak neveletlenül belecsöppent. Oly bakkanália folytott, hogy a közeli Göncön vagy Vizsolyban, ha valaki dobzódott, azt mondták rá, úgy élt, mint a tokai grófok. Nem csoda, hogy az övéinek felháborító mulatozásába éretlenül, s még ítélőképesség hiány belé keveredett. Az a csoda, hogy mégse züllött el, s kibírt emelkedni belőle. Bécsi rokonaihoz, Montenegro grófékhoz menekült, 18 éves vala, s azt mondják, akkor volt a legszebb. Ott más veszély is várta. Annyi ostromlója és kérője támadt, főtisztek, diplomaták, uralkodó hercegek, hogy nem lehetett nyugsága tőlük. Ő volt a császári város ünnepelt és áhított spektakuluma. A Montenegro családban csak a féle társalkodó női szerepet töltött be. Néhány alkalommal, talán kitűzött virággyanánt, Franciscus császár udvari bájaira is elvivék. Ebből ütött ki a katasztrófa. Megpillantá őt Salvator Xavér főherceg, a császár unokaöccse, a spanyol trónörökös, 16 esztendős romlatlan kamasz. Kaszárnyában és harci gyakorlatban nevelkedvén, leányt közelről még ritkán látott. S már is lovassági ezredes, nyilván nem katonai érdemei, hanem születése folytán. Hát ez a fiú Elizát első látásra megszeretvén, s gyanútlanul, csak jót akarván, egy szó nélkül kézen fogva kivezette a Hofburgból. Mentek az utcákon, kéz a kézben, szótlan, s a leányka csak várta, hogy mi lesz. Végre Salvator Xavér bement egy pékségbe, vett egy krajcárért a lánynak egy túrós pogácsát. Magának nem vett, mert 2 krajcárja nem volt. Leültek egy templom lépcsőre, a koldusok közé, akik hozzájuk képest gazdagok, mert még a legárvábbnak is lehetett 30 vagy 50 krajcárja. A gróf kisasszony a túrós pogácsát megfelezi a spanyol trónörökössel, majd szóltak. A fiú végre megszólalt. Szeretlek, most és mindig. Légy a feleségem. A lány halmorjában nem is tudott mi mást válaszolni. Hát, azt is lehet. Azt is? És mit még? Te kedves kis katona vagy. Tied lehetek esküvő nélkül. Egyszerűbb. Hiszen nincs 2 krajcárod, s a pap, az orgonaszó, a násznép, a hosszú fehér uszály többe kerül. Hogy képzeled? Én vagyok Hispánia régense. Én leszek a legkatolikusabb monarchia, csak is törvényesen nősülhetek. De a szokás a törvénytelenség, és nem tudják meg. Akkor meg úgyse szabad, mert Isten mindent lát. Különben is előbb megtudják, mint mi magunk. Azt is tudják, hogy itt üldögélünk. Ez a körültekintett. Sajátságos, a szokottnál ma mennyivel több semmit tevő ügyelegház szegletekben, oszloptövében, függöny mögött ablakban. Egyik se pillant ide. Ki újságot olvas, ki a körmét manikűrözi, mind csupa diszkréció. Ha feleségül veszel, gyere velem a Tiszántúra kanásznak. Nagyon egészséges. Túl sokan lebzselnek itten. Nem megyek kanásznak, te jössz velem spanyol királynénak. De nem köthetek, mert hiszen beszélnem kell az országtanácssal, hogy neked uralkodói címet adományozzanak, s akkor elvehetlek. Az se baj, ha puszta cím, mely mögül hűbér terület régen úszott. Lehetnél Jeruzsálem királynője. De azt mégsem, mert ezt csak egyházi személynek adják. Inkább Lothringen vagy Brabant nagyhercegnője. Vagy, ha az államközi akadályba ütközik, legyen tiéd Peru, esetleg Mexikó. Tudod mit? Legyél India császárnője, jól illik a szemedhez. Nem kell. Őseim rákócziak, bátoriak, betlelnek, mind erdélyi fejedelmi családok. A fejedelem kisasszony titulus megillet engem. Több ágról is. Ennek Salvator Xavér igen örvendezett, és kéz a kézben nyargaltak vissza az udvari bálba. Ott a fiú Elzát vállon karolva, az osztrák-magyar imperátor elé állt. Ferenc bátyám, engedelme reményében eljegyezkedtünk Transzilvánia hercegnőivel, princeps Rozgonyi unokájával. Franciscus nagyot nézett. Tudomása szerint Transzilvánia az ő birodalmának egyik tartománya, és semmiféle fejedelemnője nincsen.
és Rozgonyi a Kuruc Rauben Führer, aki ellen a monarchiának 8 évig kell hadakoznia? Franciscus ez évben, 1813-ban fordult szembe kellemetlen vejével, Napóleonnal, és most egy Rozgonyi unoka, nem még csak ez hiányzik. A jánykát szemével felmérve kijelenti így alkalmakra tartogatott kedélyes, Wagneris dialektuszával. Csinos cigánynőcske sátoralja új helyről. És ez persze szó szerint igaz. De a császár szájából ez a pecsétes elítélése. Néhány perc múlva Szedlinszky, a császár nagyhatalmú rendőrminisztere és bizalmasa, a lányba karolt és kivezette. Günt annyit mondott, későre jár. Ilyenkor a kislánynak az ágyban a helye. Mégsem állhatta meg lakály-szemtelenséggel, hiszen akit a gazda megalázott, azzal a szolgának minden szabad, és megkérdezte, vagy nem szeret ágyban? Erre a nő pofon teremti a spicli miniszter. És az apró fekete cicaizomzatát ösmervén a pofon alig ha vala nőies erőtlen. Salvator Xaver főherceg 3 havi kaszárnya áristromot kapott, hogy kedvesével ne találkozhassék. A lánynak pedig rendőrminiszteri parancs érkezett. Elize Lónya, ki magát Transzilvánia fejedelemnőjének és grófnőnek jogtalanul nevezi, közönséges cigánykalandornő, a székvárosból kitiltatik. Psziché konfessziója. Bolondatyám hívott Pszichének. Ez 3. keresztnevem. Mindig ámor karjában égek. A lélek és a szerelem külön nem válható sosem. Míg másulásiban reménylek, hívságos forgalomban élek. Tarka s vidám az életem. S ha majd egyszer csendre térek, nem forgok többé. Meglelem, hogy szerelemre vált a lélek, s lélekre vált a szerelem. Bartók Szvit varázsének Vörös Sándor verse. Csiri-biri, zapszalma, 4 csillag közt alszom ma. Cserebere mást adjak? 7 naptárból választhatsz. Parabola, antenna, nézzünk tévét éppen ma. Csiri-biri bojtorján, lélek lép a lajtorján. Cserebere 5 képet, 1 CD-ért elkérhetsz. Parabola, futballmeccs, lassított gól, sípcsont, recs. Csiri-biri, szellőlány, szikrát lobbant, lángot hány. Cserebere, sellőlány, 4 dinóért sem adnám. Parabola, sminkreklám, bőröd fittyed, kendezd rá. Csiri-biri, fült katlan, szárnyatlan száj, sült kappan. Cserebere, hamburger, rántott húsért 2 kell. Parabola, bankrablók, lőfut robban, légből lóg. Csiri-biri, lágy paplan, ágyat forró lázad van. Cserebere, kis testvér, hozzá semmit nem kérnél. Parabola, popcsillag, rázós ritmus popsidnak. Csiri-biri, zapszalma, még mellettem alszol ma. Cserebere, megkaptad, alszunk egyet, és itthon van. Parabola, antenna, űrlénycaplat álmodba. Tizenkettedik szimfónia. Alma ágon, alma ring az ágon, alma, piros alma ring az ágon, alma ring a lombos ágon, gömbölyű alma ringa, gömbölyű piros alma ring a lombos ágon, alma kerek piros alma, zöld lomban, barna ágon, ringatózva, inga, hinta, palinta, piros alma ringatózik, leveles ágon ring az alma, piros alma álom, alma függ a gömbölyű alma ágon, hintál ingva, ringva, enyhe szélben ring az alma ága,
ring az ág, a piros alma mozdulatlan, ring az ága, lombja, gömbje, árnya. Hűvös szélben, lombos ágon, piros alma forró szélben, napsugárban, ingva árnyékában, alma ingva imbolyogva, piros hintál szélben, napsütésben, kukac bölcső, zöld lomban, barna ágon, gömbölyű alma, piros ringatózik. Lomb közt pergő napsugárban, ringa hinta, bölcső, inga ingadozva. Alma törzsön, rózsainda, kék lepke, fekete hangya, sárga dongó. Inga, inda, hinta, palinta, alma ring az ágon, kerek alma ring a fodros ágon, fél árnyékban, félig napsütésben, ágon ring a piros alma, mozdulatlan bölcső, enyhe szélben, zöld lomban, mindig ring az alma ringatózik, mindig ringa, ringa, ring az alma. Alma, álma, elme, álma, alma, álmodj mozdulatlan lengedezve, hűs szélben, árnyban, napsugárban. Alma, kerek alma, álom, ágon, ágak, álma, alma, gömbje, pírja, ringa, gömbölyű, piros alma, zöld lomban, barna ágon, száll a sárga dongó, erre-arra, kék lepke, erre-arra-erre, ringa, bölcső, ringatózik, alma, piros alma, leng az ága, reng a lombja, zöld ruhája, rokolyája, csípős szélben, alma, csillog, reszket, kiskabátja, langyos szélben, ringa, piros alma, ringa, piros alma, mindig ringa, piros alma, ringa, piros hideg szélben, árnyban, napsugárban, mindig kerek, piros álom, alma. Alma, álma, elmerülve, napban elvegyülve, ringva mindig, most, mindig most, pirkadozva. Alma, piros, piros alma, most mindig ingva, ingadozva, ringa, ringatózva, hinta, himbálózva, inda, Indiába, Afrikába, holdvilágba, kerek alma, napsugárba, ring az ágon, alma, ring az álom, alva ring az alma, elhajózik imbolyogva tengerekre, hullámozva, zöld vitorla, tágas térség, gömbölyűség, állandóság, mindig most, mindenség, végtelenség. Zöld vitorla, árbóc, barna, piros alma ringatózik, itt egy helyben elhajózik, kék mindenség, gömbölyűség, kukac bölcső, álom, hűség, kerek alma, ringa, lombos ágon, kerek, piros alma, álom, piros alma, piros alma, piros alma, hideg álom, meleg, langyos álom, zöld vitorla himbálózik, kék lepke, sárga dongó, fekete hangya, piros alma, álmodj, alma alszol, sátor a répa, téved, opera, flótás. Téma és variációk. Ma szép nap van, csupa sugárzás, futkosnak a kutyák az árokszélen, és mindenki remekül tölti az időt, még a rakkocsiból is nóta hangzik. Most szép sugárzás van, csupa idő. Kutyáznak az árokszélek a futkosásban, és a nap nótával tölt mindenkit, még a hangzásból is rakkocsi remekel. Ma szép futkosás van, csupa mindenki. Sugárzik az árokszél a kutyákra, és az idő remekül tölti a napot. Még a hangban is nóta rapkocsizik. Ma szép kutya van, csupa futkosás. Rapkocsi nótáz telten, és mindenki hangosan remekel az árokszélen, még a napból is idő sugárzik. Ma szép árokszél van, csupa nóta, remek hangzás a kutyákból, és rapkocsiban tölti mindenki a napot. Még az idő is sugarazva futkos. Ma szép mindenki van, csupa remek, futkos a rapkocsi az árokszélen, és a kutyák hangosan sugárzanak az időbe, még a nap is nótázva tölt. Ma szép remek van, csupa hang, futkosás az árokszéli napon, és idős rapkocsi sugárzik a kutyákra, még mindenki is töltésen nótázik. Ma szép töltés van, csupa kutya, sugárzó nóta a napban, és remekül időz mindenki a rapkocsiban. Még a futkosás is hangosan árokszélezik. Ma szép idő van, csupa rapkocsi. Remek hang a futkosásban, és kutyát tölt mindenki az árokszélen. Még a nóta is sugárzik.
szép rabkocsi van, csupa töltés. Sugárzik a remek napba, és kutyás árokszélek hangzanak a futkosásba, még az idő is nótázva mindenkizik. Ma szép nóta van, csupa árokszél, kutyák remekelnek a töltésen, és hangosan futkosva mindenki sugárzik. Még a nap is rabkocsiban időz. Ma szép hang van, csupa nap, futkos a nóta az árokszélen, és remek rabkocsi sugárzik az időben, még a töltésen is mindenki kutyázik. Kínai templom. Szent kert, bőlomb, tárgy zöld szárny. Fönn len tág éjjő, kék árny. 4 fém cseng, szép, jó hír, rang. Majd mély csönd leng, mint hűlt hang. Szünetet tartunk. Naptüze birkod már.
Barátom, ki azt mondod, ismersz engem. Nézd meg szobámat. Nincsenek benne díszek, miket magam választottam. Nyisd szekrényemet. Benn semmi jellemzőt sem találsz. Kedvesem és kutyám ismeri simogatásom, de engem egyik sem ismer. Ócska hangszerem rég megszokta kezem dombját, völgyét, de ő sem tud mesélni rólam. Pedig nem rejtőzöm, csak igazából nem vagyok. Cselekszem és szenvedek, mint a többi, de legbelső mi voltom maga a nem lét. Barátom, nincs semmi titkom, átlátszó vagyok, mint az üveg. Épp ezért miként képzelheted, hogy te látsz engem? Pilinszky János, V.S. Kaleidoszkóp. Általában formai gazdagságát, virtuózitását dicsérik. Holott Vörös költészetében mindez tizedrendű, ahogy tizedrendű más nagy költőnél is. Vörös Sándort én egészen másképp látom. Egészen másért értékelem. Nagyon is szegénynek és kicsinynek látom őt. Híres remekeléseit hosszas és keserves zarándokútnak vélem, s formáinak káprázata mögött csak még inkább értékelem a poros és törődött zarándok szomjúságát, menekvését. Virtuózitása gyötrelmes sivatag a szememben, s egyedüli zarándok útjának hiteles térképét forgatom. Ami drága és kivételes benne, az épp egyszerűsége, ártatlansága, mit útra valóul kapott, elveszített, és hosszú-hosszú zarándok útján újra és újra megtalált. Eljutni az ártatlanságig, eljutni Isten közelébe, ez az igazi ereje. Költészetének valódi magaslata, és Isten élményének is a pecsétje. Vörös megtalálta nem csak a vizek és a növények, de a gyermekek, sőt, a csecsemők hangjait. Azt a hangot, amivel a teremtmény közli nevét teremtőivel, időtlenül és fáradhatatlanul. Naplójegyzet. Egy idő óta érezem magamban, kezdem sajnálni mástól, mi enyém. Ki bármit bárkinek örömmel adtam, fösvénység bujkál vérem rejtekén. Ha jössz, ebédtel, borral megkínállak, s valami visszavonnál sírva bennem. Szívemben bujkál egy vézna vadállat, mint kullogó farkas a rengetegben. A durva földi jóhoz mi közöm, ki égi dolgok közelében élek. A hajlam nem kérdi, üvöltve jön, sápadtan reszket előtte a lélek. E vers szerzője olyan vágyna lenni, itt földi öröm sosem melegít, kinek másokra nincs szüksége semmi, s mert vágytalan, hát másokon segít. Mint ki az Úrnak épít palotát, s egyszer csak hall a mélyből gyöngen ezt, és kőlapok közt padlórésen át a talajnedve csörkedezni kezd. Megvallom, így járok újra meg újra, ki önmagamban szentét építek. Falamat a forrás sziszegve fúrja, és hol hőrepeszti, hol meg a hideg. Még most sem szoktam meg egészen, hogy torkomban, gyomrom, belem, mit anyaggal tömök naponta, és csak ezáltal létezem. Még most sem szoktam meg egészen, hogy minek oly lényeges ezt vágyni, amazt elkerülni, és hogy szeressenek és szeress. Még most sem szoktam meg egészen, hogy látó vagy rágó tagot szépnek vagy csúnyának tekintsem, és hogy van élő és halott. Még most sem szoktam meg egészen, hogy teljest föl nem foghatok, hogy csak a részek kavarognak, és rajtuk túl nem nyúlhatok. Aki úgy szereti az életét, mint moslékot a disznó, gyűlöli a halált, ki a vájút elrántja előle. Aki úgy szereti az életét, mint szemlélődés idejét, ha érzékien át lelkét teleszívta, egykedvűen várja a halált, mint indulás sípját a hajó. Aki úgy szereti az életét, mint élvezetes munkaidőt, dolga végeztével igényt tart a megszolgált elcsitulásra. Benne az életnek és halálnak szerelme ugyanegy.
Az élet megértése. Figyeld a tüneménynek szakadatlan áramlását. Mind más, és mindig más, és mégis mindig azonos. Figyeld tested fájásait. A tompán húzódó sajgástól az élesen villámló fájdalomig mennyi változat. És ezek folyton cserélődnek, egymásra rétegződnek, akár egy zenemű motívumai, vagy a fán a lombok, gajak, virágok csipkézete. Figyeld a történelemben, a jelenkorban és saját hétköznapjaiban a jó szándék, szenvedély, hazugság, erőszak egymásba mosódó vonulását. Mindaz, amit magában véve rossznak, csúfnak, aprónak ismersz, oly harmóniává szövődik, mint a felhők vándorlása, vagy a hegykúpok láncolata. Az életet úgy kell megérteni, mint egy zeneművet. Ha el tudsz vonatkoztatni mindattól a kellemes vagy kellemetlen hatástól, melyet az élet dolgai egyenként egyéniségednek jelentenek, felismered a közös szépséget, a hullámok játékában és tested fájásaiban, és az események váltakozásában, és érzéseid, gondolataid áramlásában, és mindenben. Mind más, és mindig más, és mégis mindig azonos. A dolgoknak ne a szerepét és hatását figyeld, inkább mintázatát és iramát. Csak ezen az úton értheted meg az életet, természetet, embertársaidat és önmagadat. Fodor András, VS 1949. Mikor először láttuk az ajtó keretében, olyan volt, mint a tetten ért gyerek, melle előtt két tenyerét kulcsolva összefogta, esengőn szinte, mint a napkeletiek. Alakja, válla, arcán minden vonása aprón, cizelláltan kicsi, csak mély szeme fölött nagy ernyős szempillái verdestek, mint a semmiben függeszkedő kolibrik szárnyai. Igen, bocsánatot kért, amért a más ütemre járó világban itt feledve, észre se véve már, de létezik. Hisz nem tudott soha táncolni, énekelni. Pásztorként terelgette csak a létkerengő nyájait. És már testvéri irgalommal terelt be minket is, akik tévejgő lelkesen az ő kútjára jöttek. S hagyta, hogy egy kockás füzet kitépelt lapjára leírjuk végső igéit útra valóul. Meghalni nem könnyű, nem élni könnyebb. A létezés. Nézd meg egy kődarabot, egy kalapácsot, egy bokrot, egy paripát, egy embert. Mindegyik keletkezett, pusztuló, határolt, egyéni, különlévő. De közös lényegük a létezés, nem keletkezett, nem pusztuló, nem határolt, nem egyéni, nem különlévő. A létezés mindenben azonos. A sokféle keletkező és pusztuló alakzat, ez az élet. Az örök egymás után, melynek minden alakzat csak egy-egy állomása, ez a létezés. Az ember az egyetlen, aki a változókban a névvel rögzíthetőt keresi. Értelme van. Az ember az egyetlen, aki önmagában az egyéni és feltételes dolgok alá a közös és feltétlen létezésig ás. Lelke van. Önéletrajz. Mi történt volna? Ez volt életem. Csukott szem, nyílt száj, állandó csoda. Láthatatlan hegyek, hab, lótetem, rét, völgy, posvány, virágzó laboda. Élet mi holt, halál mi eleven. Nappal homály, éjjel láng, kaloda. Félálom, kötsáv sziklaperemen. Aggály, közöny, sejtés, ide-oda. Nap az alvást, éj az árkus teríté. Szőr, füst, seb, alma, árok széle, égés. Kebel, gyanú, dermed kaland, ámint B. Álló öröklét, pillanatnak élés. Nincs gyermek, férfi, nincs nő. Afrodité, dülöngő évek, sok mellébeszélés.
Eszterházy Péter, más így. Vörös Sándor költőt temetjük. Senkit sem tudok, senkit, akinek a sírjánál lehangoznék többé-kevesbé nevetségesen, de legalábbis illetlenül egy ilyen mondat. Vörös Sándort az Isten költőnek teremtette. Hogy nem magamra gondoljak, mert természetesen azonnal magunkat kezdjük siratni, a világra gondolok, a nem magyar emberekre, akik nem tudják, nem tudhatják, és azt hiszem nem is fogják tudni, kicsoda Vörös Sándor. Nem az elmaradt nagy dicsőségre célzok, nem az úgynevezett méltó helyre a világirodalomban, hanem arra, hogy Vörös, a teremtése nagy ténye, magyar tény. Azaz lényegében csak számunkra nyílik meg. Vörös Sándorhoz magyarnak kell lenni. Ezt nem büszkén mondom, de úgy, mint aki gazdag. Gazdagok vagyunk általa, és gazdagok a gyerekeink is, és a gyerekeim gyereke is gazdag lesz. Nem nagyon szoktuk azt érezni, és erre sok okunk van, hogy magyarnak könnyű vagy jó lenni. A Vörössel könnyebb ez. Ennyivel könnyebb. Más így minden, más így magyar írónak is lenni. Megtisztelőbb és nagyobb dolog. Talán az utolsó igazi, nagy nemzeti költő, első az egyenlők közt, akit soha senki nem tudott kisajátítani. Mindenkié ő, minden olvasójáé, és senki másé. Vörös Sándor egymaga élő bizonyítéka most is, az ember fönségének. Egy közülünk, kondás és égi fejedelem. Elment, és mi imádkozva eltemetjük. Nem történt most semmi. Kuli nem tud, meghal. Úgy van, ahogy Károly Émi mondja, Vörös Sándor hazatért. Engedjük el Isten nevében. Hűvös és öreg az este, remeg a benyigett teste, elhull a szüreti ének, kuckóba bújnak a vének. Ködben a templom dombja, villag a torony gombja, gyors záporok sötéten, szaladnak hát a réten. Elhull a nyári ének, elbújnak már a vének, hűvös az árny az este, csörög a cserjedt teste. Az ember szíve kivásik, egyik nyár akár a másik. Mindegy, hogy rég volt vagy nem rég, lyukas és fagyos az emlék. A fákon piros láz van, lányok sírnak a házban, hol a szádról a festék, kékre csípik az esték. Mindegy, hogy rég vagy nem rég, nem marad semmi emlék. Az ember szíve másik, egyik nyár, mint a másik. Megcsörren a cserje kontja, kolompol az ősz kolombja. Adér a kökényt meg este, hűvös és öreg az este. A vallásosságról. Ha múló egyéniségeden áttörve, önmagad mélyén az örök lélekbe hatolsz, úgy hódítod meg a teljességet, mint hadvezér a várat. Visznek a teljesség felé könnyebb utak is. Nem csak úgy egyesülhetsz Istennel, ha minden ideigleneset átszakítva a múlhatatlanba nyomulsz. A
Az ima és áldozat segítségével érzéseidet megtolthatod oly módon, hogy Istenhez elérjenek. A templomba járás, szertartás, áhítat, könyörgés, bűnbánat, erény, ha teljes szívvel végzed, és nem akarsz földi javakat koldulni az égi hatalomtól, mind Istenhez vezet. Általuk Isten hozzád hajol, érzed az ő csókját, és mindinkább egyé válsz vele. Ha majd testemre rög borul, tán szótlanul beszél hozzám az Úr. Tán szótlanul beszél hozzám az Úr, a sorson messze túl. És apró lángom énekel, és így felel. Hívem végezni el, mit rám bízol. Sem távol, sem közel, más vágyam nincs nekem. Ha ezzel szolgálnám javad, a poklokat, nem múló kínokat, mikor tüdő, verőér, szívugat, mind-mind lelkemre ad. Ahol házattól elszakadt, léptem haladt, a te fényed járt utad. Vagy sárkány vágta ösvény, ferde vad, de lát szándékomat. Vágyam csak ez, más semmi sem. Hűségesen munkálni műveden, ahogy parány erőmmel érthetem, és más ne adj nekem. Nem nyúlsz le értem, Istenem, kezem hiába tartom. De én mindig szólítalak, mint gerle, hívó hangon. Remény híján is várlak én, mint a keserű tenger, csapkodva a kopárpartomat, nem földi gyötrelemmel. Csak hívjalak, csak várjalak, te nem fogadsz el engem, és nélküled por és penész gazdálkodik szívemben. Lennék rettentő fegyvered, vagy szelíd esti lángod, de látom, nem kellek neked, nincs számomra, csak átkod. Csak hívjalak, csak várjalak, tudom, nem jössz el értem, míg holtig érted zúgok én a hasztalan sötétben. Von sugaradba, Istenem, mint madár a fészkére szállnék hozzád, de látod, a rét örömei közt elpattant a szárnyam csontja. Végy kosaradba, Istenem, mint hal a horogra sietnék hozzád, de látod, a gyűrűző mélynek rám tekeredett ezernyi hínárja. Lelkemet méráztatod marólókban évek óta, ha sose végzel a mosással. Kondérodban a tüzes lé minek fortyog körülöttem, ha soha se puhulok meg. Mit akarsz szőni belőlem, ha mindig elmállok, mint a szecska? Gonoszaid megtérnek, de hozzám sose jön el a te országod. Szívemet kétféle húzás tépi, egyre lyukasabb, egyre zavartabb. Ládd-e, sokszor már azt se tudom, melyik a te horgod zsineges, melyik a mélység indaköteléke. Vonj hevesebben, önerőmből nem jutok én el soha hozzád. Ábrahám áldozása. Izsáknak hátán rőzseköteg, s én hozom a lángot az éjben. Szent bérced, Uram, rideg meredek, szikláin az űrbe fölértem. Kifullad a mell, elcsuklik a térd, megroskad, aki a csúcsra fölért, metsző nyilalás a szívében. Elhoztam a kést, és egy fiamat, hogy törlődjék az adósság. Mágiámon a lángoszlop kifakad, mint ágon a nyíló rózsák. Ott fönn mindent beborít a halál, ébren csak a hűség csillaga áll, hűs csillagod, állandóság. Parancsszavadat dördülte az ég, Izsákom, kicsi cselédem, áldozzam néked. Nem hiszi még, hogy atya a gyilkosa légyen. Tiéd a legbölcsebb akarat, jó tetteiden szeplő nem akad. Érzem, vallom, de nem értem. Kérdezte Izsákom, édesapám, itt vagy te a tűzzel, a késsel, de hol van az áldozat? Édesapám, kit vágsz, mit vágsz le a késsel? Feleltem néki, gondos az Úr,
kisbárányt küld ide áldozatul, azt vágom majd le a késsel. Gyermekgyilkos mindannyi szülő, nem lévőt létbe rántott, és meghal, aki a világra kijő. Te rended ez így, legyen áldott. Parancsod, Uram, kit éj gyönyörén megöltem már, másodszor is öljen meg egy gyermekizsákot. Parancsod, Uram, szentség nekem, nem kérthetem én mi végre, pengémet a gyönge torokra teszem, pernyén sercegjen a vére. Majd hajnalod újra fejemre hull, s mint elszáradt fa, magtalanul tárulok a sugaras égre. Jó vagy, tudom én, de nem érthetem. Ím nyílik a mennyek boltja, és éledez, örvend, zeng a szívem. Gödölyét küldtél a bokorra. Minket fölemelsz, és áldozatul értünk ártatlan gödöje hull, vergődve a vérbe, pokolba. Nem szándékom, hogy kérjelek a jóra. Perzselő szomjat kelteni a jóra, ezért jöttem. Nem szándékom, hogy hívjalak a jóra. Korgó éhet kelteni a jóra, ezért jöttem. Nem szándékom, hogy kérjelek és hívjalak. Ha nem iszol meg engem, torkod lángot vet. Beled összefacsarodik, ha nem eszel meg engem. Nem kérdem, akarsz-e követni. Választhatsz köztem és kínod között. És a kínt választani, gyáva vagy. Igen, gyáva. Nem tervem, hogy vonjalak a jóra. Lépést sem teszek, érted? Nem tervem, hogy várjalak a jóra. Magad kívánsz jönni hozzám. Hogy vonjalak és várjalak, nincs oly jelem. Kicsiny vagyok, mint a porszem. Szolgád vagyok, de meggörnyedsz előttem. Királyom vagy, de meg kell görnyedned előttem, mert ostobán bántál hatalmaddal. Igen, ostobán. Kicsiny vagyok, mint a porszem, s az atya megnevez engem, s az anya karján visz engem. Mert szomjat fakasztok benned a jóra, mert éhet támasztok benned a jóra, mert hiába hívtak téged a jóra. Kereszt árnykép. A keresztnek felső ága égre mutat, nagy örömhírt tudat. Itt van a te utad. A kereszt két karja a légbe szétszalad, rajta sovány kezek tört vért virágzanak. Vigyázz, őr a lélek, de a test megszakad. Kétfelé visz ösvény, s te szabad vagy, szabad. A keresztnek alsó ága földre mutat. Vesződj, itt ás kutat, lásd benne arcodat. A jóságról. Ne kívánd senki szeretetét, ne utasítsd el senki szeretetét. Úgy áradjon szereteted, mint a tűz fénye melege. Mindenre egyformán. Akik közel jönnek hozzád, azokra többesség fényedből és melegedből, mint akiknek nincs szükségük te rád. Családtagjaid, mindennapi társaid, és a hozzád fordulók olyanok legyenek számodra, mint a kályhának a szoba, melynek melegítésére rendelik. Üdvösség. Csak azért az egyetlen napért érdemes volt megszületnem, amikor szeretni tudtam. És szeretnek-e? Nem kérdeztem. Csak ennyi történt teljes életemben. Egyébkor szakadékba buktam. Csak azért az egyetlen napért érdemes volt megszületnem. Köszönjük szépen!
Köszönjük szépen. Köszönjük, még hallgatnánk sokáig. Nem. Szóval köszönjük azoknak, akik szoktak jönni erre az estre, vagy ezekre az estekre, akik meg most vannak itt először, azokat is nagyon nagy szeretettel köszöntjük, mert hogy itt ezzel a társasággal már egy ideje, nem is tudom, 2008 óta szerkesztünk és olvasunk föl esteket ezen a helyen, és mindig általában tematikusakat, most ez az első, amikor monografikus estet csináltunk, és szokott lenne benni élő zene is, ahogy most is volt, a Kék Sarokban. Jáki Andris, Labodics Eszter és Parag Dávid. Egy tapsot azért ők is megérdemelnek. És a piros, illetve vörös sarokban. Nem azért vagyunk így ültetve, hogy ezt el lehessen játszani. A felolvasók, mondjuk kezdjük úgy, hogy Bálint Eszter, Bárdi Bogáta, Móri Judit, Szenci Kovács Emese és Szenci András, és production voltam én is. És ha tetszett, még lehet jönni, amikor lesz. Szeretnék elmondani, hogy akik itt voltak esetleg az Arszakra Fesztivál keretében, őket megkérjük, hogyha esetleg szeretnének továbbra is eljönni az estjeinkre, akkor jöjjenek ide, és felírom a címüket, és akkor küldünk meghívót a következő alkalmainkról, hogyha gondolják, de a honlapunk az ubre.hu, és oda is igyekszünk föltölteni a műsor, de az a biztos, hogyha megadják a címüket, és akkor elküldöm mindig a meghívókat. És nagyon szépen köszönjük, hogy ennyien itt voltak, nekünk ez hatalmas öröm. Köszönjük szépen! Thank you.